A képen Lewis Hamiltont láthatták egy pillanatra, itt pedig Felipe Massa készülődik, aki majd a harmadik helyről vághat neki a mai 60 körös Európa nagydíjnak. Köszöntöm Önöket! Hamilton tehát megkapta a rajtengedélyt, ma reggel átesett még egy orvosi vizsgálaton, és az FIA főorvosa dr. Gary Hartstein végül megadta az engedélyt arra, hogy Lewis Hamilton a tegnapi komoly balesetét követően ma elrajtoljon. Ima a rajtrács, tehát az első sorból majd Räikkönen és Alonso indul, utána jön Massa és Heidfeld. A Heidfeld a BMW-vel ugye így bekeveredett az első 4 helyre, hogy Hamilton nincs ott, aztán jön Kubica és Webber az 5. és a 6. helyen, majd Kovalainen és Trulli a 7. és 8. helyen. Érdemes megnézni Webber és Kovalainen között a különbséget. Mark Webber mindössze 2000 másodpercet tudta megverni tegnap Heikki Kovalainent, és így lett 6. Aztán majd jön Ralf Schumacher és Lewis Hamilton. Hamilton tehát a 10. helyről indul úgy, hogy előtte van Trulli, és kicsit előtte, illetve mellette Ralf Schumacher. Aztán jön Nico Rosberg és Alexander Wurz a 2 Williams Toyotával, majd Giancarlo Fisichella és Rubens Barrichello, egy Renault és egy Hondát. Fisichella Kovalainenhez képest meglehetősen gyengén teljesített a tegnapi időmérő edzésen, mint ahogy David Coulthard is, aki csak a 20. helyről rajtolhat. Coulthard azt nyilatkozta az időmérő edzést követően, hogy feltartotta őt a csapattársa Mark Webber, és nem tudott tiszta kört futni az első 15 percben, tehát semmiféle technikai problémája nem volt Coulthardnak. Egyszerűen nem volt tiszta köre. 3 perc múlva fog esni az eső, nagyon pontosan jelzik nekünk az eső érkeztét, hát az már szemmel látható, hogy a távolban zuhog, tehát itt 3 perc múlva megérkezik az eső, Alonso szemléli az eget, az egy picit nehézé fogja tenni a rajtot, mert hogy most ugye jön majd egy felvezetőkör hamarosan, és aztán a rajt, tehát pont tulajdonképpen jelen pillanatban úgy állunk, hogy pont az indulásra elkezd majd szakadni az eső, úgyhogy azt most érdemes lesz majd megfigyelni, hogy ki milyen gumit tett föl, mert hogyha valaki erre most előre számít, az esetleg már feltehette az intermediate gumit, a enyhébb esőgumit, és lehet, hogy valaki bevállalja azt, hogy már azzal rajtol el a futamon, majd mindjárt kiderül, egyelőre persze mindenki rejtegeti a gumiát, itt van Hamilton a 10. helyen, és meglehetősen borús az ég. Mindenki készülődik, már veszi fel az esőkabátot. Na nézzük csak, a Ferrarinál mi van? Sima, száraz pályás gumi, méghozzá a keményebb keverékű Kimi Räikkönen autóján. Mögötte Alonso, innen a távolból úgy tűnt, hogy ő is száraz pályás gumival, méghozzá a keményebb keverékűvel áll a második pozícióban, igen. Massa autóján még fönt vannak a paplanok, most levették, itt vannak az esőfelhők, és Hamilton is a keményebb keverékű, nincs fönt senkinél intermediate gumi, tehát a száraz pályára alkalmas gumival fog elrajtolni, legalábbis az élmezőny. Az első 10-es mindenképpen. Itt van Räikkönen, és várják a jelzést arra, hogy elindulhassanak a felvezetők körre. Látható a Ferrari elején a Silverstone-i nagydíj óta ez az újítás az első keréken, ez a teli lemez, ami a légellenállást segíti, az autó körül áramló levegőt segíti, hogy az ott jobban áramoljon az orrészen, és ettől ott jobb a tapadás. No, eljön a mezőny tehát a felvezető körre, Lewis Hamiltont láthatjuk, aki szerencsésen megúszta ezt a tegnapi balesetet, és itt van a mezőnyben, ami ugye azért fontos, mert a világbajnoki pontverseny, amit épp most láthatnak a képen, az itt azért jelentősen átalakulhatott volna, ha Hamilton nem tud ma rajthoz állni. Jelen pillanatban 12 ponttal vezeti a világbajnoki pontversenyt Fernando Alonso előtt, Räikkönennek 52 pontja van, Massának pedig 51, de így is nehéz helyzetben van Hamilton, hiszen pontokat kell most mentenie. A 10. helyről, pláne így, hogy jöhet az eső, bármi történhet még a mai versenyen, akár még nyerhet is Hamilton, mert az esőben azért mindig nagyon megkeverednek a dolgok. Érdemes lesz majd figyelni, hogy Hamilton hova tudja előre verekedni magát. Emlékezzünk vissza, hogy a francia nagydíjon ugyanebben a helyzetben volt Fernando Alonso, akkor ő rajtolt a 10. helyről. Műszaki probléma miatt ugye akkor nem tudott az időmérő edzésen jó kört futni, és Alonso tulajdonképpen fel tudott jönni az 5. helyig, de aztán végül a rossz boxkiállás miatt csak 7. lett. Tehát Alonsonak akkor a 10. helyről a 7. sikerült feljönnie, Hamiltonnak most több kellene. Itt van a konstruktőri világbajnoki pontverseny állása, 128 pontja van a McLaren Mercedesnek, 103 pont a Ferrarinak, és a többiek láthatóak, Hamilton pedig belső kamerából. Ez az úgynevezett Dunlop kanyar, ez az egyik jó előzési pontja a pályának, ez egy lejtős szakasz, egy hosszú egyenes szakasz utáni féktál, ott lehet előzni. Van egy újoncunk is a mezőnyben, a német Markus Winkelhock, a Spyker Ferrari csapatnál, Rosberg. Concentrating on getting some temperature in those tires. Okay, Nico, so no changes to your start positions. Remember your dog learning. Remember your dog learning. Confirm.
Rosberget figyelmeztették, hogy a gumihőmérsékletet figyeljen oda és kellően melegítse föl. Ugye ez nagyon fontos, pláne akkor, hogyha majd elkezd esni az eső, hogy minél melegebb legyen a gumi, mert akkor sokkal jobb a tapadás. Szóval van egy újoncunk, Markus Winkelhock, a Spiker Ferrari csapatnál, aki Christian Albers helyét vette át. Albersnek problémái voltak a támogatóival, ezért vált meg tőle a csapat, tehát nem Albers teljesítményével volt a probléma. És Markus Winkelhock ugrott be erre a versenyre, hogy a Hungaroringen majd a 2 hét múlva következő magyar nagydíjon ki fog ülni a Spiker Ferrariba. Azt még nem lehet tudni, nem biztos, hogy Winkelhock ott is lehetőséget kap. No, jönnek fel a rajtrácsra tehát elől Räikkönen, mögötte Alonso, aztán Massa, majd a 2 BMW, Heidfeld és Kubica, aztán Webber, Kovalainen, a 2 Toyota és utána majd a 10. rajtkockában Lewis Hamilton. Ez a pálya, ez száraz körülmények között is hihetetlenül csúszik. Nagyon-nagyon poros a felső réteg, és a célegyenes végi jobbos kanyarba, ahol el kell fordulni a Mihály Schumacher képen a komplett mezőnynek, ott sok sikert kíván a saját csapattársának, Massának, illetve Räikkönennek. Ezt jelentette a gesztussal. Lewis Hamilton autójában ülünk. Még száraz az idő. Megérkezik a safety car hátulra. Ez az orvosi autó, de ugyanúgy, mint a safety car. És rajt ebben a pillanatban. Alonso és Räikkönen szépen jön el, Massa ragad. Heidfeld hátulról próbál pozíciót szerezni, Räikkönen fogja a helyét. Massa jön nagyon keményen, Massa, és Alonso megfogja belső íven, de ezután külső ívre sodródik egy picit, de nem, eljön a 2 Ferrari, Räikkönen és Massa, a BMW kipördül, Kubica és Heidfeld csúszott össze, Hamilton. Esik, Laci, esik. Már esik az eső. Értem. De ezt ők is tudják. Hamilton nagyon komolyat jött előre. És most viszont hátraesik Hamilton. A komplett mezőny kellős közepébe csúszik vissza. David Coulthard jön vissza a pályára. A 2 Ferrari meseszerűen hajtotta végre a feladatot. Ott van Alonso a nyomukban. Nem sikerült Fernando Alonsónak megverni a 2 Ferrarit. Lewis Hamilton nagyon lassú volt az autója. Valami baj van Hamilton McLarenjében. Nagyon nagy a helyezkedés. Azt a mindenit, kap itt mindenki, hideget, meleget. Ralf Schumachert látjuk belül. Itt Trulli és Fisichella egy pillanatra, az eső pedig zuhog. És innentől kezdve pillanatokon belül elkezdődik majd a box kiállás. Nico Rosberg autója megadta magát, úgy tűnik. Szerintem a csetepatéba kapott olyat, hogy... És Massa kijön, Räikkönen kimarad a pályán? Nem. Hoppá, merre jártok, gyerekek? Kicsúsztak. Räikkönen jön be, Massa jön be, Alonso jön be. Nem, Räikkönen visszament. Räikkönen visszajött a pályán. Úristen! Van itt minden. Itt jön Massa és Alonso. Aztán Mark Webber. Räikkönen visszajött a pályára. Barrichello. Kovalainen. Massa autóján kereket cserélnek. Hát kérem szépen, nagyot nyert volna valaki, hogyha esőgumival indul el. Alonso is. Na, ebbe a hisztériába jönnie kell Hamiltonnak is. Most őt várják, itt van Lewis Hamilton. Megkapja a száraz keveréket, az első szárnyakat esőre állítják. Jön ki az eleje. Räikkönen kimaradt. Na, ez mit jelenthet? Lehet, hogy Räikkönen nyer ezzel valamennyit, függően attól, hogy mennyire csúszik a pálya, de hát szerintem nagyot csúszik. Heidfeld autóján kicserélik a vezetőszárnyat, miután a saját csapattársával pofoszkodott. Na, leszakadt az ég, kérem szépen. Leszakadt az ég. Massa és Alonso teljesen más íveket használ az esőbe. Most jöttek ki a Mercedes arénából. Itt van Räikkönen, most mindenki megelőzi Kimi Räikkönent. Vezethetetlen a Ferrari ilyen esőben. Laci, Winkelhock vezet, most előzte meg Räikkönen, Markus Winkelhock vezeti a versenyt, lehet, hogy intermediate gumival jött ki. Igen.
Markus Winkelhock élete első Forma 1-es versenyén, kérem szépen, egy kör után az élen. Fisichella próbál visszatérni az autóversenybe, és jön Massa, illetve Alonso. Mekkora előnnyel. És Markus Winkelhock, ahogy ezt mondtuk, vezeti a Forma 1-es versenyt Németországban. Szerintem ő az édesapja, és mindenki, aki idejött, van meglepődve, nem kicsit. Hát igen, ő bevállalta az esőgumit. És nem kicsit vezet, hát sehol nincs mögötte komplet. Sehol senki. Räikkönen. Nem tudja bevenni a sikánt, képtelenség. Ő Kimi Räikkönen. Ő most jön a boxba. Uramisten. Itt Massa jön, ha minden igaz. Igen. Hát ilyen félkör előnye van Markus Winkelhocknak. Nem rossz debütálás. Finoman szólva. Igen. Itt jön Felipe Massa, kérem szépen, mögött az első függönyben pedig Fernando Alonso. Räikkönen. Na azért Winkelhock győzelmére még ne ígyunk mérget. Mint ahogy szerintem most ember nem tudja megállapítani. Az egyik Honda, Jensen Button. Ember nem tudja megállapítani, hogy ki hol van ebben a mezőnyben. A pácska, És ez... az egyik Sutil, És az egyik McLaren, az egyik Spiker. És Lewis Hamilton. Lewis Hamilton a pályaszélén, a világbajnoki sorozat éllovasa befejezte a versenyt, pedig már esőgumi van rajta. Hideg volt még. Aha. Ott még többen kicsúsznak itt. Igen, olaj lehet a pályán. Valószínűleg az esőnél még ott az olaj, megérkezik a komplett mezőny ide a hulladéktárolóba. Ó, ez mindenki ugyanott. Az esőre valaki elfolyatta az olajat, az esőt nem lehet látni, vagy pedig egy vízátfolyás van a pályán, és nem tudják ezek a gumik kidolgozni ezt a mennyiségű esőt. Nem. Nick Heidfeld nem tud befordulni. Igen, ez a célegyenes vége. Igen, a célegyenes vége. Hopp, ott a Super Aguri talán. Nem száll ki az autóból Lewis Hamilton, vár hát, hogyha leintik a versenyt, de szerintem ez nem fog megtörténni. A safety car-t beküldik. A safety car is elcsúszik mindjárt. Tiszt áll a víz. Áll a víz a pályán. Úristen! Jól van, az egyik Toro Rosso még megérkezik oda a markológépbe, Vitantonio Liuzzi. Aha. Gyuszi, nyugodj meg! Laci, De értem én, Gyuszi. Nézed az eseményeket, ott a kis Duna, az ott átfolyik, hát itt ezen elcsúsznak az autóversenyzők, aztán majd összeszedi őket az a nagy sárga kocsi. Örülök, hogy te ilyen nyugodt vagy. Nick Heidfeld, kérem szépen, az megfelelő sebességgel közlekedik. Egyel. Undrivable. The safety car now, safety car, Nick, safety car. Most közölték Heidfelddel, hogy safety car van bent, és előtte ő azt mondta, hogy vezethetetlen az autó a pályán. Így van, túl nagy a víz, ami áll a pályán, és ezért ezek a gumik nem tudják kidolgozni az esőt. Na most kitakarítják Hamilton autóját, őt visszaemelték az autóversenybe, és Lewis Hamilton néhány kör hátránnyal folytatja a kergetődzést. Aha. Na, ez még egész érdekes lesz. Azt nem értem, hogy miért nem tett föl senki esőgumit. És amikor bejöttek Räikkönen, még emlékszem, hogy Räikkönen már nagyon sokat volt kint, és intermediate, tehát a köztes esőgumit tették föl. Kérem szépen, ott Hamiltont láttam egy pillanatra föltűnni Winkelhock mögött. Igen, itt van Lewis Hamilton. Azért nem tettek föl, Gyuszi, mert az a környék ott, ez a hegyes-völgyes környék teljesen kiszámíthatatlan, ugyanis még az is előfordulhatott volna, hogy elkerüli a pályát az eső, mert a hegyek karéjában nagyon meg tud bolondulni az időjárás a Nürburgring környezetében. Te itt versenyeztél, nem? Aha. Mikor volt az, egy hónapja vagy kettő? Nem, körülbelül